Ebben a játékban egy szakadt régi kispolszkit kell kikalapálni. De minek? Hát, hogy elvihessed szántani. A Chip Car Repairben te vagy a 90-es évek legkókányabb autószerelője, ahol az számít, hogy az autó a sarokig ne rohadjon le, és hogy jól lehúzd a vevőt. Hiányzik egy alkatrész? Se baj, a harisnya jó égszíj lesz. Lukas a tank, önts hozzá egy kis használt sütőolajat, amit nagy buter hagyott hátra a lángos után, a vevő úgysem látja. Na de várj, mert nem csak ennyiről van szó. Egy totál őrült nyitott világot bejárhatsz benne, tele falusi gyökerekkel, tehenekkel és idióta mellékküldetésekkel. Hát ki ne akarna a szomszéd Zsiguliának a kipufogójába krumplit dugni bosszúból? A játék már több mint 110 000 példányban kelt el, és nagyon pozitív értékeléssel áll a Steamen, és most 26%-kal olcsóbban tudod behúzni. Hogy tetszik a játék? Írd meg kommentben!